Szép Ilonka. A vadász ül hosszú mélalesben, vár felajzott nyírra gyors vadat, s mind föllebb és mindig fényesebben a serény nap dél felé mutat. Hasztalan vár, vértes belsejében nyugszik a vad, hűs forrás tövében. A vadász még lesben ül sokáig, alkonyattól vár szerencsejelt, vár feszülten a napáldoztáig, s ím a várt szerencse megjelent. Á, de nem vad, könnyű kis pillangó, s szép sugárlány, röptekén csapongó. Tarka lepke, szép arany pillangó, lep meg engem, szállj rám, kis madár, vagy vezessel merre vagy szállandó, ahol a nap nyugodóba jár. Szól, s iramlik, s mint az ősz futása, könnyű, s játszi a lány illanása. Istenemre, szól a felszökelve a vadász, ez már királyi vad, és legottam minden mást feledve, hévvel a lány nyomdokán halad. Ő a lányért, lánya pillangóért, verseneznek tündér kedvtelésért. Megvagy, így szól a leány örömmel, elfogván a szállongó lepét, megvagy. Így szól a vadász gyönyörrel, a leányra nyújtva jobb kezét, s rezzent kézből kis pillangó elszáll. A leány rab szép szemsugaránál. Áll még az ősz peterdi háza, éle még a régi harcfia, áll a ház még, bár fogy gazdasága, s telt pohárnál ül az ősz maga, a sugárlány körben és a vendég, láng szemében csábító varázs ég. S Hunyadiért, a kidőlt dicsőért, a kupák már felvillantanak, őszvezéres a honnagy nevért, a vén bajnok könnyei hultanak, most könnyűi, vére hajdanában, bőven omlott nándorostromában. Hunyt vezérem ifjú szép sugára, szól az ősz most, éljen a király. A vadásznak vér tolul arcára, s még kupája illetetlen áll. Illetetlen miért hagyott kupádat? Fogd fel, gyermek, és kövesd apádat, mert apád én kétszer is lehetnék, és ha ittam, az nincs cenkekért, talpig ember, akit én említék, nem gyaláz meg ő oly hősi vért. S illetődve, s méltóság szemében, kél az ifjú tölt pohár kezében. Éljen hát a hős vezér magzatja, addig éljen, míg a honnak él, de szakadjon élte pillanatja, melyben attól elpártolni kél. Egy király se inkább, mint hitetlen, nyűg a népen a rossz, s tehetetlen. S mind zajosban, mindig hevesebben, vígbeszéd közt a gyorsóra ment. A leányka híven és hívebben bámulá a lelkes idegen. Vaj ki ő, és merre van hazája, gondolá, de nem mondott a szája. Téged is, te erdők szép virága, üdvözölve tisztele pohár, hozzon Isten egykor fel Budába, őszapáddal a vadász elvár. Fennlakozva a magas Budában leltek engem Mátyás udvarában. Szól, búcsúzik a vadász, rivalva intőt a kürt hang, menni kell. Semmi szóra, semmi biztatásra nem maradhat vendéglőivel. Emlékezzél visszatérni hozzánk, jó vadász, ha meg nem látogatnánk. Mondd szerényen, szép Ilonka,
állván a kis csarnok végső lépcsején, s homlokán az ifjú megcsókolván, útnak indul a hold éjjelén, s csendes a ház, ah, de nincs nyugalma, fölveré az szerelem hatalma. Föl Peterd is bájos unokája, látogatni mentenek Budát. Minden lépten nő az akcsodája, mert sok újat meglepetve lát. A leányka titkon édes óra jövetén vár, szép találkozóra. S van tolongás, s új öröm Budában, győzelemből várják a királyt, aki Bécset vívó haragában vérbosszút a rossz szomszédon állt. Vágyva néz sok hűszem ellenébe, nem vidul még szép Ilonka képe, hol van ő a nyájas ösmeretlen, mi szerencse fordult életén, honne vagytán messze költözötten jár az őzek hűvös rejtekén. Kérdi titkon aggó gondolattal, s arca majd ég, majd színében elhal. S felrobognak hadvészülte képpel új laki, s a megbékült garák, s a király jő, fölségérzetével környékezvén őt a hős apák. Ősz Peterdi ösmer vendégére, a király az áldás életére, fény nevére, áldás életére, fennkiáltja minden hű ajak, százszorozva visszazeng nevére, a hegy és völgy és a zárt falak. Haloványan hófehér szobornál, szép Ilonka némán és merőn áll. A vadászhoz Mátyás udvarában szép leánykám, elmenjünk-e át? Jobb nekünk a vértes vadonában, kis tanyánkot nyugodalmat át. Szól az ősz, jól sejtő fájdalommal, s a bús pár megy, gond sújtott a nyommal. És ha láttál szépen nőtt virágot elhajolni belső baj miatt, úgy hajolt el félvén a világot szép Ilonka, titkos bú alatt. Társasága lángzó érzemények, kínos emlék és kihalt remény. A rövid, de gyötrő élet elfoly. Szép Ilonka hervad sír felé, hervadása lilium hullás volt, ártatlanság képe, s bánaté. A király jön, s áll a puszta házban. Ők nyugosznak örökös hazában.